Ez a gépkocsi Csepel B350 típusú. Ez a megjelölés azt jelenti, hogy a gépkocsi benzinmotoros és 3,5 tonna teherbírás. Ácsi! Ez az idő már gyönyörű volt, de elmúlt. Csepperről és az autókról jobb, ha most már a Wilco autószervizek jutnak eszébe. www.wilco.hu. A Wilco autószervizekben Csepelen 2 telephelyen is várjuk kedves ügyfeleinket. A legendás, történelmi múltú, patinás hangulatú Csepel-művek területén, amit a Hév megállótól gyalogosan mindössze 4 perc alatt lehet megközelíteni, illetve a Pesterzsébet átvezető Ady Endre úton. Nagy tapasztalattal rendelkező profi kollégáink várják Önt is szeretettel. Azon vagyunk, hogy történelmet írjunk mi is. Részeredményeinkért feltétlenül iratkozzon fel hírleveleinkre a www.wilco.hu weboldalon. Ha tetszik, amit csinálunk, ajánljon minket barátainak, ha nem, kampányoljon velünk az ellenségeinél.